Sziasztok! Ebben a videóban miről másról lehetne szó, mint Halloweenről. Megismerkedünk a halloweeni babonákkal és hiedelmekkel. A Halloween mindig is rejtélyekkel, varázslatokkal és babonákkal teli ünnep volt. Kelta nyárvégi fesztiválként indult, amely során az emberek különösen közel érezték magukat az elhunyt rokonokhoz és barátokhoz. A kelták 2000 évvel ezelőtt éltek, főleg a mai Írország, az Egyesült Királyság, valamint Észak-Franciaország területén, és november 1-én ünnepelték az új évet. Úgy vélték, hogy az új évet megelőző éjszakán a határ elmosódik az élők és a holtak világa között. Ezért október 31-én este Samhain ünnepet tartottak a földre visszatérő halottak szellemeinek tiszteletére. A barátságos szellemeknek helyet foglaltak a vacsoraasztalnál, finomságokat hagytak a küszöbön vagy az út szélén, és gyertyákat gyújtottak, hogy segítsenek szeretteiknek visszatalálni a szellemvilágba. Azonban sokan úgy gondolták, hogy a túlvilági szellemek bajt okoznak és károsítják a termést. Ezért hatalmas szentmágiákat építettek, ahol az emberek termést és állatokat áldoztak a kelta istenségeknek. Az ünneplés alatt a kelták jelmezeket viseltek, amelyek jellemzően állatfejekből és bőrökből álltak. Amikor a római birodalom meghódította a kelta területek nagy részét, és 400 évig uralma alatt tartotta, a római eredetű ünnepet ötvözték a kelta hagyományokkal. Akkor most jogosan kérdezhetnénk, hogy mi van a nálunk is hagyományos Mindenszentek napjával. Nos, 609. május 13-án 4. Bonifác pápa Rómában minden keresztény mártír tiszteletére felszentelte a Panteont, és a nyugati templomban létrehozták a vértanúk napjának katolikus ünnepét. 3. Gergely pápa később kiterjesztette az ünnepet az összes szentre, valamint minden vértanúra, és az ünneplést május 13-áról november 1-ére helyezte át. A 9. századra a kereszténység hatása átterjedt a kelta országokra, ahol fokozatosan keveredett a régebbi kelta ritusokkal és kiszorította azokat. 1000-ben az egyház november 2-át halottak napjává tette. A november 1-ére eső Mindenszentek és a 2-ára eső halottak napja szorosan összekapcsolódik egymással. Az emberek halottak napján az ősökre, a halott rokonokra, ismerősökre, barátokra emlékeznek. A legtöbben azonban az emlékezés koszorúit és mécseseit Mindenszentek estején helyezik el a temetőkben. A Mindenszentek ünnepét All-Hallowmasnak nevezték, mely kifejezés az angol All Hallow-Messe szóból származik, és Mindenszentek napját jelenti. Az ezt megelőző éjszakát a kelta vallásban a hagyományos Samhain éjszakát All Hallows éjszakának kezdték nevezni, majd végül Halloweennek. A mai Halloween szellemeket gyakran félelmetesebbnek és rosszindulatúbbnak ábrázolják, és a szokásaink és babonáink is ijesztőbbek. De mi a helyzet azokkal a halloweeni hagyományokkal és hiedelmekkel, amelyeket már elfelejtettek? Például számos rituálé segített a fiatal nőknek megtalálni leendő férjüket, és amely szerint a következő Halloweenig össze is házasodtak.
A 18. századi Írországban egy szakácsnő a burgonya pürébe egy gyűrűt rejtett annak reményében, hogy igaz szerelmet hoz arra, aki rátalál Halloween éjszakáján. Skóciában nagyon sok azt javasolták egy fiatal nőnek, hogy nevezzen el minden udvarlójáról egy-egy mogyorót, majd dobja be azokat a kandallóba. A mogyoró, amely hamuvá égett, mintsem pattant vagy robbant volna, a lány jövendőbeli férjét jelképezi. E legenda egyes változataiban ennek az ellenkezője igaz. A leégett dió olyan szerelmet jelképez, amely nem tart sokáig. Egy másik mese szerint, ha egy fiatal nő Halloween estéjén lefekvés előtt egy dióból, mogyoróból és szerecsendióból készült cukros főzetet eszik, a leendő férjéről fog álmodni. A lányok egy tál vízben úszó tojás sárgáját nézegetve próbálták megtudni, mit hoz a jövő számukra, és elsötétített szobákban tükrök előtt álltak, gyertyákat tartottak, és vállukon átnézték férjeik arcát. Természetesen akár romantikus tanácsot kértek, vagy 7 évig tartó szerencsétlenséget próbáltak meg elkerülni, a halloweeni babonák mindegyike ugyanazon szellemek jó indulatára támaszkodott, akiknek jelenlétét a korai kelták olyan élénken érezték. A mai halloweeni szellemeket gyakran félelmetesebbnek és rosszindulatúbbnak ábrázolják, és a szokásaink és babonáink is ijesztőbbek. Kerüljük a fekete macskával való találkozást, mert félünk, hogy balszerencsét hoz nekünk. Ennek a gondolatnak a gyökerei is a középkorba nyúlnak vissza, amikor sokan azt hitték, hogy a boszorkányok fekete macskává változva kerülték el, hogy észrevegyék őket. És persze itt van a töklámpás története, amely egy ír mitoszból ered. A történet szerint egy Stingy Jack nevű kovács meghívta az ördögöt egy italra, de nem hajlandó fizetni az itelért. Meggyőzi az ördögöt, hogy változzon át egy érmévé, hogy azzal fizessen. De amikor az ördög átváltozik, Jack bedugja az érmét a zsebébe. Az ördög érme legnagyobb megdöbbenésére egy ezüstkereszt van a zsebében, amely megakadályozza, hogy visszatérjen eredeti formájába. Jack megegyezik az ördöggel, hogy elengedi őt, ha az ördög megígéri, hogy Jack nem jut a pokolra, amikor meghal, és magára hagyja Jacket egy évre. Persze ez nem volt egy jó üzlet, mert egy évvel később az ördög visszatért Jackhez. Csak hogy Jack is felkészült erre. Meggyőzte az ördögöt, hogy másszon fel egy fára, mert ott finom gyümölcsöt talál. Miután az ördög felmászott a fára, Jack keresztet faragott a fatörzsébe, így az ördög nem tudott lemászni. Megint üzletet kötnek, és Jack kiszabadítja az ördögöt 10 év békéért cserébe. Amikor Jack meghal, az ördög szavához híven nem hajlandó beengedni Jacket a pokolba. Isten közben nem hajlandó beengedni Jacket a mennybe. Ezért Jacknek vándorolni kell az örök sötétségben. De mivel az ördög nem teljesen szívtelen, kidob Jacknek egy égő szenet a pokolból, hogy egy kis fényhez jusson. Jack kifarag egy fehér répát, és beledugja a szenet. Így lámpást hoz létre. Innen ered a Jack of the Lantern, amely később Jack-o'-lanternre rövidült. Ez hát Halloween rövid története, és ha tetszett a videóm, iratkozz fel a csatornámra, és tarts velem legközelebb is. Sziasztok!